Jézus a feltámadása után 40 napig még a földön járt, és megjelent a tanítványainak, azoknak, akik hittek benne, akik őszintén szerettek volna vele találkozni. Volt ilyen történet is előttünk ezekben a hetekben, és most csütörtökön volt a 40. nap Jézus mennybe menetelének az ünnepe, amiről a Biblia órán már beszéltünk, és a mai Isten tiszteleten is már elhangzott ez a történet az apostolok cselekedeteiről írott könyv beszámolója szerint. Most pedig Lukács evangéliumából szeretném felolvasni, ahogy Lukács az evangélium végén Jézus mennybe meneteléről beszámol. Lukács evangélium 24. rész 49. versétől fennállva hallgassuk meg az evangélium igéit. Jézus ezt mondta tanítványainak, és íme, én elküldöm nektek, akit atyám ígért. Ti pedig maradjatok a városban, amíg fel nem ruháztattok mennyei erővel. Ezután kivitte őket Betániáig, felemelte a kezét, és megáldotta őket. És miközben áldotta őket, eltávolodott tőlük, és felvitetett a mennybe. Ekkor leborulva imádták őt, majd nagy örömmel visszatértek Jeruzsálembe, mindig a templomban voltak, és áldották az Istent. Eddig az evangélium. Foglaljon helyet a gyülekezet. Kihívás ezt az ünnepet megélni, hiszen mi azokat a történeteket érezzük magunkhoz közel az evangéliumban, amiben hát Jézushoz egyre közelebb lehet kerülni. Itt pedig Jézus a tanítványok szeme láttára eltávolodik tőlük, és a földről a mennybe távozik. Kihívás ez az ünnep, mert még bizonytalan ideig várni kell a tanítványoknak a Szentlélek ajándékára. Hát ők nem tudják, hogy ez csak 10 nap. 10 napig kell már csak várniuk. De megint csak egy olyan elem, amikor az Istenre várni kell, Isten munkájára várni kell, hát azt annyira nem szeretjük. Az azonnali beavatkozást kedveljük, Isten közelségét. De a jó hír az, hogy mi már pünkösd után élünk. Számunkra Isten ma is közeli lehet, és mégis jó, hogyha végig gondoljuk ezt a történetet, amelyet Jézus azzal a mondattal kezd, hogy megígéri a tanítványoknak, hogy elküldöm nektek azt, akit atyám nektek megígért. Maradjatok a városban, Jeruzsálemben, amíg felruháztattok mennyei erővel. Hogy mondjam, eddig a tanítványoknak Jézussal csak egy külső érintkezésük lehetett. Most viszont már bennük fog élni. Csak mellettük volt Jézus, most pedig bennük lesz. Eddig keresni kellett Jézust, hogyha reggel elment hajnalban imádkozni egy lakatlan helyre, most pedig a Szentlélek által a szívük mélyén maga Krisztus lelke imádkozik minden hívőnek. Ahogy a római levél mondja, amit mondanunk kell, nem tudjuk, hogyan mondjuk el, de a lélek esedezik értünk kimondhatatlan fohászkodásokkal. Eddig várniuk kellett, amikor a csónakjuk viharba került, és hát Jézus csak a 4. őrváltáskor érkezett meg hozzájuk, akár a tengeren járva. Ezentúl viszont elválaszthatatlan kapcsolatban vannak egymással. Krisztusban vannak, az ő lelke által, az ő oltalmába elrejtve. Ezek a példák az evangéliumból valók, de azt hiszem, hogy a mi életünkben is megjelenik ez, vagy megjelenhetett már, amikor Jézus csak kívülről ismerem. Amikor Jézus bejön hozzám, vendég nálam, aztán tovább megy, vagy tovább engedem. Mi életünkben is volt, vagy van olyan helyzet, hogy Jézusról van egy tudásom, de a
mennyei erő, amit Jézus megígér, nekünk adott a Szentlélek által, még valahogy hiányzik. Ki kell várni a pünkösdöt. Húsvét és pünkösd között ez az ünnep, mint egy ilyen átmenet. Mint ami jelzi, hogy még valamire várni kell, még valamire szükség van, hogy az a húsvéti örömhír, az belülről fakadjon, hogy az bent átélt erővel hasson ránk. Sok embernek van tudása Istenről. Sőt, sok embernek vannak Isten élményei, találkozásai Istennel, és mégsem jut el, hogy mondjam, pünkösdig. Mégsem jut el addig, hogy ez belülről lüktető valóság számára. Nem csak elmélet, tapasztalat. Nem csak törvények, parancsok, hanem egy új szív, amelyből természetesen fakad már a szeretet, mert ott a Szentlélek, aki által Isten a szívünkbe árasztotta a szeretetét. És erről a fordulatról prédikál a legtöbb lelkész. Metodista lelkész biztos. Hogy éld át ezt a fordulatot, mert nem maradj ebbe az átmeneti állapotban, mint tanítványok a mennybe menetel ünnepén, hanem éld át ezt a fordulatot, hogy pünkösd a húsvétot számodra felragyogtatja, Krisztus felragyogtatja számodra a Szentlélek. És ahogy készültem, találtam ezzel kapcsolatban egy éneket, és engedjétek meg, hogy elénekeljem az éneket. Nézzétek el, nem úgy sikerül, ahogy szerettem volna, vagy nem is csak az, ahogy szerettem volna, ahogy lehetne ezt az éneket elénekelni, de amikor ezt megtaláltam, és erre az igére készültem, akkor nekem valahogy ez bekapcsolódott is. Amit szeretném megtisztani veletek. Ez egy régi ének, úgyhogy a stílusán is meglátszódik, de az üzenete és hát a dalban is szerintem nem kedves. Csak név volt Jézus még nékem, kereszténységem szép, míg egyszer elébe értem, s oszlott a szörnyű sötét. Követként hozzám küldte Isten Krisztust a fiát, hogy engem várva várni, utánam hívom kiáll. Csak név volt Jézus még nékem, kereszténységem csak szó. Míg egyszer elébe értem, s megtudtam, mi a való. Keresztre értem verni Krisztust, az Isten fiát, ki ontott értem szentét, menj ajtót nékem kitárt. Most Jézus Krisztus valóság, kereszténységem tett, parancsa szeretet jóság, már bennem valóság lett. Megváltott Jézus vére, szabad vagyok a bűntől, bennem az áldott béke, zekál a tiszta szívből. Nagyapámnak volt az egyik éneke. Jobbról azt mondja a Biblia, hogy senki hozzáfogható hívő ember nem volt, és
Mégis a könyvnek a végén azt mondja Jobb maga Istennek, eddig csak hírből hallottam rólad, most viszont saját szememmel láttalak. Végigmegy azon a nehéz szenvedésen, és a végén azt mondja, Uram, most láttalak meg téged igazán. Sok Isten élmény, de kell ez a pünkösdi csoda, amire várunk, amire sóvárgunk, hogy Isten az ő lelkének erejével betöltse az életünket. Hogy amiről az Efezusi levélben olvastunk, milyen nagy ereje van rajtunk hívőkön Istennek, amellyel a bűn ellen felvehetjük a harcot, amellyel újat kezdhetünk, amellyel győzelmeink lehetnek a hitnek a harcaiban. Itt a Szentlélekről van szó, aki Krisztust ilyen közel tudja hozni hozzánk, Krisztus váltságát. 3 ponton van. A másodikhoz érkezve, egy második dolog, amit a történetben látunk, az az, hogy Jézus kivitte a tanítványokat Betániáig. Bizonyára célja volt ezzel. Ugyanis Jeruzsálemből mentek oda, és valószínűleg onnan, ahol az utolsó vacsorát elfogyasztották, és ahol Jézus megmosta a tanítványoknak a lábait. És innen, hogy kimenjenek Betániába, végig kellett menni Jeruzsálemnek egy szakaszán, majd az Olajfák hegyén, a Gecsemáné kerten keresztül. És biztos, hogy ti is tapasztaltátok már azt, hogy amikor elmentek egy olyan helyre, ahol talán már rég jártatok, vagy ahova sok emlék fűz benneteket, akkor egyszer csak azon a helyen visszajönnek, átéljük szinte újra azokat a dolgokat, amik ott velünk történtek. Egy régi házban, egy régi másik faluban, ahol éltetek, vagy mi legutóbb Dombováron, amikor beléptünk a nagy fehér sátorba, és megéreztük a sátornak azt a jellegzetes illatát, akkor a Tiszaligeti családi táborok emléke idéződött fel bennünk. Vagy amikor hazamegyek Szegedre, és sétálok egyet a városban, akkor észreveszem, hogy mennyi minden változott, nem is ugyanaz a város, de mégis mennyi emlék fűződik oda. Most Jézus is ezt csinálja a tanítványokkal. Kivezeti őket Betániáig, visszavezeti őket azon az úton, amelyen keresztül ők bevonultak virágvasárnap, és amely helyszíneken Jézus a maga imádságos tusáját, szenvedéseit végigjárta. És az előző versekben is Jézus a szenvedéseit mondja el, szenvedéseitre emlékezteti a tanítványokat. Olyan hajlamosak vagyunk arra, hogy elfelejtsük azt, hogyha valaki jót tett velünk. Könnyebb azt elfelejteni, mint a rosszat, azt megjegyezzük. Az úgy belénk vésődik, azt sokáig tudjuk emlegetni, őrizni a szívünkben, de az, hogy valaki jót tett velünk, az sokkal könnyebb elfelejteni. Na persze, hogy én mit adtam, hogy én kivel tettem jót, azt nem felejtem el, de hogy velem, ha valaki jót tett, ez olyan könnyen, hogy mondjam, kitörlődik a memóriából. És sokszor így vagyunk az Úr áldozatával is. Hogy Jézus mit tett értünk. Erre újra és újra emlékeztetni kell magunkat. Pál apostol az úrvacsoráról, mikor beszél, azt mondja, hogy Krisztus halálát hirdessétek, amíg eljön. Ne felejtsétek el, hogy mit tett értetek. És erről énekeltünk az istentisztelet elején. Az egyiptomi szabadulásnak a történetét nemzedékről nemzedékre a családban el kellett mesélni. A zsidó családokban. Nem szabadott elfelejteni, Isten honnan hozta ki az ő népét, és mit tett értük, és hogyan tette meg. Nekünk jó gyakran végigmenni az Úr Jézusnak a passióján, szenvedés történetén is, emlékeztetni magunkat, mit tett értünk az Isten. Mekkora árat fizetett mi értünk. Honnan hozott ki bennünket.
Az Ószövetségben vannak alkalmak, amikor Izrael ezt felidézi. És szépen belekezd abba, honnan jött ki. És így emlékezik vissza Mózes 5. könyvében. Bolyongó arámi volt az ősöm. Bolyongó arámi volt az ősöm. Aztán az Isten elhívja Ábrahámot, népévé teszi Ábrahám fiait, és kiszabadítja őket Egyiptomból is. Vagy Dávid sokszor emlegeti azt, hogy hát Isten őt, a nagy királyt a juhok akla mellől hozta el. Az istálló szakból hozta el. És nem tudom, hogy mi a te történeted. Isten honnan hozott ki téged? Talán akkor döbbensz rá, amikor eljátszol a gondolattal, hol lennék ma? Mi lenne ma velem, ha Jézus nem talál meg? Mi lenne ma velem, ha vasárnaponként nem itt ülnék, hanem valahol máshol járnék? Vajon élnék-e még? Lennék-e még? Inkább így teszem fel magamnak a kérdést. Honnan jöttél? Ne felejtsd el, honnan hozott ki téged az Isten. És ne felejtsd el, hogy mit tett érted. A második pontja ennek a történetnek, hogy Jézus, amikor kivitte őket Betániáig, akkor felemelte a kezeit, és megáldotta őket. Talán ez a legszebb momentum, a mozzanat ennek a történetnek. És az Isten tisztelet végi áldást is valahogy ezt tudja közelhozni. Egy evangélikus lelkész mondta el, egy nagy budapesti nagy evangélikus templomnak a lelkésze, hogy megjelent náluk egy egyszerű roma család, roma házaspár, kevés iskolával, egyszerű emberek, de mindig ott voltak az Isten tiszteleten. Tehát egy ilyen jó budapesti, intellektuál, evangélikus gyülekezetben úgy feltűntek, hogy ott vannak is. Kiderült a személyes beszélgetés után, hogy elmondták, hogy nekik olyan jó, amikor az Isten tisztelet végén, sokszor nem mindig értik a prédikációt, vagy nem egészen az ő nyelvezetük, de az Isten tisztelet végén, amikor a lelkész kiáll és felemeli a kezeit, és megáldja az Úr nevében a gyülekezetet, akkor ők azért az áldásért ott akarnak lenni. Valahogy ezek a modern evangéliumi történetek, ha csak ruhája szegélyét megérinthetem, ha csak azért az áldásért ott lehetek, ha más nem lenne az Isten tiszteleten, csak hogy az Úr áldásával mehetek tovább, ha nem lenne közösség, ha nem lenne Isten szerető jelenléte itt, az Isten tiszteleten, ha nem szólna az isteni ige, az élő és ható ige, ha nem imádságban és énekkel lennénk együtt, mert az áldás itt van, akkor nem megérte eljönni. Pedig jóval többről van szó, mint arról az utolsó momentumról az áldásban. A hitünktől függ. Mennyit viszünk el? Jézus utolsó földi mozzanata az áldás. Különleges ez számomra. Mint hogyha hangsúlyozni akarná, hogy fontos, hogy mi Istentől megáldott emberek legyünk. Hogy az ember, aki Ádám és Éva bűne kapcsán átok alá került, szabaduljon fel az átok alól, és Isten áldása nyugodjon meg az életén. Sokféle áldása van Istennek. Természeti áldások, erkölcsi áldások, lelki-szellemi áldások. Az is áldás, hogy csütörtökön nem szakadt ránk a jég. Az is áldás, hogy esett az eső. Az is áldás, hogy süt a nap. Az is áldás, hogy a földből kezd kibújni oly sok minden, amit elvetettünk. Ez mind áldás. Mind Isten áldása, meg nem érdemelt áldása. Valaki imádkozik érte, valaki nem. És magától terem a föld.
De Istennek vannak más áldásai is. Ábrahám története hamarosan folytatódik itt a gyülekezetben, és tudjuk, hogy ez a történet azzal kezdődött el, hogy Isten megígérte Ábrahámnak, hogy meg fogja áldani, és hogy áldássá fogja tenni. És Ábrahám az Isten áldásának az ígéretére indul el. És hogy mondjam, ez nagyon mi rólunk szól, a mi hitünkről. Isten áldását ígéri meg nekünk. És mi erre elindulunk, mi ebbe kilépünk a régiből, és Istennel kezdünk járni. Az Ószövetségben különös jelentősége van az atyai áldásnak. Amikor édesapák megáldják a fiaikat. És az első szülötteken különös nagy áldásukat adják rá. De az Új Szövetség is azt mondja, jöjjetek, atyám áldottai, örököljétek a világ kezdete óta számotokra elkészített országot. Ezt fogja mondani az övéinek Krisztus, az ő visszajövetelekor. Vagy Péter levele, arra hivattatok el, hogy áldást örököljetek. Mondjatok tehát áldást. Úgy látom, hogy szükségünk van az Isten áldására. És lehet, hogy belőled is már felfakadt, talán olyan mélységből, mint ahogy Ézsau mondja. Tudjátok, hogy Ézsau volt az elsőszülött, Jákob a második, és Jákob mégis ellopta az atyai áldást. Hát nagy szőrt vett magára, mert szőrös volt Ézsau. Átveri az apját, megszerzi az áldást, és mikor kiderül a dolog, akkor Ézsau megy oda az apjához, és könyörög. Atyám, áldj meg engem is. És sírva könyörög, hogy atyám, áldj meg engem is. És megjegyzi a Biblia, és Ézsau keserves sírásra fakadt. Valahogy mi ilyen Ézsauk vagyunk. Pogányok. Nem Isten választott népéből. Atyám, áldj meg engem is. Valahogy olyan jó lenne, hogyha ez a sóvárgás lenne bennünk. Igen, és Jákob a csaló megszerzi az áldást. Ügyesen, fondorlatosan átvertem az Istent. Hát, hogy csak csendbe jegyzi meg. Hát, Isten bevette. Ahogy az apám is bevette. Hát én kaptam, meg nem is én érdemeltem volna. Hát külsőleg valamit mutattam, nem elég az Úristennek? Hát én is ott voltam, én is elmondtam, én is átutaltam, én is borítékoltam, nem tudom. Isten adatta az áldását, kész. Jó van ez így, nem kell ebből nagy ügyet csinálni. De közben úgy él az ember, Isten áldásával, az atyai áldással, hogy Ézsau meg akarja ölni. Hogy menekülnie kell. És vannak ilyen dolgok az életünkben, amikkel nem szembenézünk, amiktől ugye elfordulunk, és inkább, na jól van ez, hát Isten áldása rajtam van, hát a többi meg majd ráér. És eljut a Jákob egy pontig, ahol nem tudja ezt a feszültséget magába tovább hordozni. Tudjuk jól, hogy szembe kell néznie a múltjával, és ezt a helyet, ahol szembe kell nézni, a Biblia úgy nevezi, hogy a Jabbók réve, amikor a Jordánon át kell kelni. És a Jordánon túl találkozni kell az ő bátyjával, Ézsauval. És szembe kell nézni vele. És szembe kell nézni a saját magával is. Mit fog mondani? Hogyan értékeli saját magát, a saját tettét? Már érdekes ez, figyeljétek meg, a Bibliát olvassuk, a vízen való átkelés, a Jordánon való átkelés, az mindig egy fordulópont az ember életében. Mindig egy lelki fordulópontot jelent. Vörös-tengeri átkelés, vagy az Isten népe, amikor megy Kánaánba, és a Jordánon kell átjutniuk, amikor Illés próféta után Elizeusnak kell átvennie a prófétai szolgálatot, ő is a Jordánon kell, hogy keresztül menjen. Nem véletlen, hogy a keresztségben is a vízen át kell nekünk átmenni. Az a pár csepp víz, ami hitünk szerint arról szól, hogy
újjá kell születnünk, hogy Istennel egy új kezdetre van szükségünk. Át kell mennünk a vizen. Jákobnak szembe kell néznie saját csalásával. És már mindent elküld maga előtt. Elküldi a feleségét, a gyerekeit, feleségeit, ráadásul átküldi az összes vagyonát, a konyhaszekrényt, a kredencet, a kínai porcelánérkészletet, amit még örökölt. Mindent átküld. Kompon átviszik a... Nem ragozom, bocsánat. De ő maga nem tud átmenni. Mert érzi, hogy áldatlan állapotok dúlnak ő benne. És akkor leszáll az este, és megjelenik az Úr, és Jákob elkezd tusakodni vele. Elkezdődik belül egy óriási tusa. Hogy fogok én ezzel szembenézni? Hogy tudok én itt átjutni? Saját magamon, saját csalásomon, az eddig hordozott múltamon és rendezetlen kapcsolataimon. És már elkezd pirkadni, és már Jákob megsebesül, mert megüti ez az angyal az ő forgócsontját, és már megsántul. Nagy nyomot tudnak hagyni ezek a vívódások bennünk is. És akkor megragadja, akkor már szinte mozogni nem tud. És hát mondja az angyal, hogy eresszel, mert hajnalodik. És akkor Jákob meg azt mondja, hogy nem. Én el nem engedlek téged, amíg meg nem áldasz engem. Én nem engedlek el, míg meg nem áldasz, Istenem. Én nem tudok tovább menni az életemben, amíg meg nem áldasz. Nem tudok átkelni a Jordánon. Nem tudok újat kezdeni, amíg meg nem áldasz engem. Ha nem a te erőddel megyek, ha nem a te igenléseddel megyek, ha nem a te bűnbocsánatoddal megyek, ha nem a te kegyelmeddel megyek, amíg meg nem áldasz engem, nem megyek tovább, és nem engedlek el. És legyél ilyen erőszakos. Istenem, nem engedlek el, míg meg nem áldasz. És megáldja. És Jákob átkel a Jordánon, és találkozik Ézsauval. És a két testvér kibékül. Istennek vannak áldásai, amiket akkor ad, amikor mi készek vagyunk őt félni, benne bízni, a parancsolatait megtartani, engedelmeskedni, áldások, amiket a tiszta szívűeknek ad, az irgalmasoknak ad, a jószívű, jókedvű adakozóknak ad, a szorgalmas munkásoknak ad. Áldások, amiket Isten az ilyenekre ad. És nem adja az áldását oda, aki nem becsüli meg azt, amit kapott. Nem adja áldását a hálátlanoknak, azoknak, akik visszaélnek az áldással, akik hamisan szereznek földi javakat. De Isten bennünket megáldani akar. És áldással tenni mások számára. Van célja annak, hogy áldott vagy. Isten mások számára téged áldássá tegyen. És én hiszem, hogy az a dombovári gyülekezet, aki készséges volt, engedelmes volt, hagyta, hogy Isten erre a nagy munkára elhívja őket. Isten megáldotta őket, és áldássá tette. Egy hétig evangélizálták Dombovárt. Csodálatos volt ott lenni. Nagyon elment az időnk, ezért kicsit rövidítve, egészen röviden a harmadik dolgot hadd hozzam fel. Jézus szemük láttára felvitetett a mennybe. Olyan másképp mennek vissza ezek a tanítványok. Megtapasztalták Isten áldását, és ők is áldják Istent, pedig Jézus eltűnt a szemük elől. Felvitetett a mennybe, de most már bíznak benne, hogy el fogja küldeni a megígért szent lelket. És ahogy ott állnak Jézusra nézve, ahogy a mennybe emeltetik, a szívükben ott van már az az üzenet,
az odafelvalókkal törődjetek. Mert szemünket az Isten a mennyei örökségre irányítja. Nagyon-nagyon nehéz, fájdalmas fiataljainknak az menekülése Magyarországról. És kérdezem magamat is, hogy kellett volna? Mit kellett volna másképp csinálni? Vagy Istenem, hogy van ez? Hogy van az, hogy akik tehetségesek, akik itt vannak és el akarnak indulni, nem igazán sikerül nekik egy egzisztenciát kialakítani. Pedig olyan jó lenne, minden fiatal valóban legalább egy lakással kezdhetné. Biztos, hogy megvannak a társadalmi okok, meg felelősök, meg megoldások is. De egy másik lelki okot is keresek. És ehhez még csak nem is kell elmenni külföldre, az itthon maradókra is vonatkozik. De ki tanítja meg a fiataloknak azt, hogy keressétek először az Isten országát, és majd ráadásul minden megadatik nektek. Én hiszem, hogy Jézus Krisztus komolyan vette azt, hogy szükségünk van pénzre, meg szükségünk van B52-es, vagy milyen téglára, meg házat építeni, meg megvenni. Az élet része. Hogy az élet része mindez. De ő azt mondta, hogy de ne aggódjatok ezeken. Ne ez legyen a központi kérdés, amin stresszeltek, amin nem tudtok túljutni, hanem keressétek először az Isten országát. És olyan jó lenne megtanítani a mai gyerekeknek, fiataloknak ezt, hogy keressétek először, és megadatik ráadásul. Nem lesz akkora fizetésed, mint Svédországban. Biztos, hogy nem. De ha keresed az Isten országát, akkor bárhol vagy a világban, Istennek van hatalma kirendelni többit is. Ez a mi felelősségünk, hogy ezt elmondjuk. Erre bizonyságot tegyünk. Hogy az odafelvalókat nézzétek. Azzal törődjetek, hogy mennyei kincseket gyűjtsetek. Hogy ne a világ gondjai bénítsanak meg. Ne a világ gondjai késztessenek menekülésre. Egy helyre meneküljél. A kegyelem trónusához. Egy helyre az Úr Jézus Krisztushoz. Minden megadatik. Keresd a mennyei kincseket. Igen, Jézus Krisztus előre ment, hogy helyet készítsen, és ő megígérte, hogy az ő atyának házában sok hajlék van, és ő azt szeretné, hogy ahol ő van, ott legyünk majd vele mi is. Amen. Imádkozzunk.